Sziasztok, sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Two Lives podcastünk legújabb adásában. Telnek múlnak a hetek, immár a 4. adáshoz érkeztünk, és ezúttal 2 hölgy vendégünk van, ők Ludvánné Csóri Manyi és Babot Dóra. Ők mindketten kézműves munkát végeznek, és a Fejér megyei emberek körében már azt gondolom, hogy mind a ketten ismertek, de azért szeretném őket arra kérni, hogy röviden pár szóban mutatkozzanak be, és mondják el, hogy mivel foglalkoznak. Hát akkor üdvözlök mindenkit! Mint ahogy bemutattak, Ludvánné Csóri Manyi vagyok, és itt Székesfehérváron élek, vállalkozó vagyok, általánosan képesített ruhagyártó a hivatalos szakmám. És hát igazából ugye ez a karantén a téma főleg. Én annyit szeretnék mondani, hogy először én is megijedtem, mint mindenki, de hát a nagy megijedés az abból állt, hogy magam mellé állítottam embereket, ugye már magamat sem szeretem ezt a szót használni, hogy maszk, és az önkormányzatnak kezdtük ugye a maszkvarrást. Nagyon pozitívan álltak hozzánk, polgármester úr kifizette az anyagköltséget, mi pedig a munkákat adtuk bele, 3-an álltunk így össze, és akkor ugye, hát amire ki lenne élezve, hogy hát mi történt azóta. Amikor én ezt a Noéminek átadtam, aki a segítségemre volt, Kocsis Noémi, ő bevitte az önkormányzathoz, Kozák Maja volt a másik segítség, aki teljes bedobással már hajnali 4-kor dörömbölt a műhelyem ajtaján, és akkor volt egy leállás, tehát én 4 hétig bezártam a műhelyt, hiszen én is megijedtem, és hát próbáltuk otthon a családdal átértékelni a dolgokat. Szerintem minden házasságban ugye az első napok azok krízisközpontok voltak, találkozások, de aztán végül is most már egyre jobban élvezem, tehát most már reggel nem is akarok bejönni. Ami nagyon pozitívum volt, hogy az emberek hozzáállása, tehát a főbérlőm hozzáállása, akik rám írtak, hogy kitartás, amit nagyon sokat hallottam, és nagyon szimpatikus, hogy fogjunk össze mi magyarok, tehát egymást segítsük, tehát ne vásároljunk külföldi árut, a kézműveseket támogassuk. Nagyon sok szülő felhívott, mert én nyáron gyerekeknek tanfolyamokat szervezek heti turnusba. Hát hadd nem mondjam el, hogy a szülők bevallása szerint nem azért szültek gyereket, hogy neveljék őket, úgyhogy nagyon várják, hogy végre újra együtt legyenek a csoportok, a barátnők, a társaságok. Hát igazából ennyit tudnék elmondani, ilyen kis pici virágcsokorba kötve. Köszönjük szépen, Dóri! Sziasztok! Köszönöm szépen a meghívást. Babot Dóri vagyok. Kalligráfiával, kézírással foglalkozom, táblaírással, így is találtok meg amúgy, hogy Babot Dóri, kézírás és dekor. Hát sok rétű a dolog nálam is. Igazából annyiból szerencsés az én helyzetem, azt gondolom, hogy egyrészt én másodállású vagyok, másrészt pedig olyan sok rétű tud lenni ez a dolog, hogy sok területen tudok mozogni, és így előjáróba a beszélgetés előre bocsátva, csak annyit tudnék most hozzátenni ez a dologhoz. Én például most egy kicsit ilyen lenyugvóra veszem ezt a helyzetet, és kicsit inkább a saját tudásomnak a bővítésére próbálok koncentrálni, mindenféle tananyagokat keresek, online oktatást, ezt, azt, és így próbálok egy kicsit most magamat fejleszteni. Hogyha megnézzük ezt az elmúlt pár hónapot, amit ti is mondtatok, hogy Manyinak például volt a maszkkészítés, de amúgy leállt. Dóri, te most akkor új dolgot próbálsz tanulni. Ez nektek mondjuk az úgymond újraindulásban új dolgokat jelent, tehát hogy új tevékenységeket is fogtok csinálni, vagy ez most csak egy ilyen átmeneti időszak, és vissza fogtok térni a régi tevékenységeitekhez? Hát akkor én azzal kezdeném, hogy igazából én nagyon gyorsan el szeretném felejteni ezt a maszk szót is. ez nekem most mondhatnám úgy is, hogy nem volt kihívás, mint szakmai ember, tehát én azt szeretem, amikor valami kihívás, és alkotok, és kivirulok tőle, hát ez nem az volt.
Én azt látom, hogy az emberek nagyon szeretnének újra jönni, újra nyitni. Ez mondjuk nagyon sok függ attól, tehát nehezen fogalmazom meg, mert ugye itt anyagi dolgok is vannak. Tehát nagyon sok ember kerül olyan helyzetbe majd, hogy nem engedhet meg magának dolgokat, de én abba bízok, hogyha mi egymást segítjük, egymásra jobban odafigyelünk, ezért ez működik. És most egy zárójelben megjegyzek egy olyat, hogy van a Facebookon, ugye nem tudom, miért mondhatok-e, majd kivágjátok, egy vegyél haza, vagy azt hiszem ez a csoport neve, vegyél hazait. Hát én 1 hónapig más se csináltam, mint csak azt néztem, hogy mennyi kreatív ember van ebbe az országban, milyen munkákat adnak ki a kezükből, és a kozmetikumok is, nő vagyok, tehát én most már biztos, hogy erre fogok ráfeküdni, hogy egymás segítve haladjunk előre. Hát ennyi. Az én esetemben igazság szerint ez így párhuzamosan megy, tehát hogy egyrészt majd meg mellette is folytatom azt is, amit eddig, meg próbálok új fele nyitni. Ez nem amúgy is benne volt mindig is az egész pakliba, meg mindig is törekedtem arra, hogy új dolgokat is kipróbáljak, meg mindenféle más területeken is dolgozzak, vagy mozogjak, de most ez így időben is egy kicsit erre rásegített, meg abba, hogy egy helybe kellett lenni, úgyhogy szerintem marad az is, ami eddig volt, meg igazság szerint még remélem is, hogy vissza is tér, mert például én ugye workshopokat is tartottam, hát most indultak be igazság szerint, és én azokat nagyon, nagyon is szerettem, meg hál' Istennek azoknak a visszajelzése is olyan pozitívak voltak, hogy ez így mozgatta az egész munkásságomat. Hát most ugye ezeket le kellett mondani, be kellett szüneteltetni, úgyhogy várom azt, hogy ez most vissza tudjon állni. Úgyhogy ezzel mindenképpen szeretnék tovább menni, illetve ugye más területekre is próbálnék nyitogatni. Érdekes egyébként, mert mind a ketten azt mondtátok, vagy azt mondjátok, hogy az új iránt nyitottak vagytok, és hogy valamilyen szinten ezt a pár hónapot is arra használtátok fel, hogy az új dolgok felé nyissatok. Mi a helyzet esetleg a régi együttműködő partnerekkel, hogy ővelük tudtátok-e tartani a kapcsolatot, hogyan fognak újraindulni ezek az együttműködések, láttok-e ebbe esetleg valamilyen nehézséget, vagy pedig együtt a kettő, tehát a régi partnerek, régi vásárlók, régi ügyfelek és az új felenyitás fog egy újabb szeletet hozni az életetekbe. Hogyan látjátok ezt? Hát nálam nagyon sok szervezés volt, nagyon sok felkérésem volt, amit én volt olyan hely, ahova önkéntesként ingyen, ezeket mind le kellett mondani. Tehát ezek elmaradnak, ugye egy új, nem is tudom, hogy fog, de mindig keresem a szavakat, hogy új világba léptünk, vagy új események követik egymást. Amit nagyon sajnálok, ezek a kitelepülések, tehát amikor az embereket meg lehetne fogni ugye arra, hogy újrahasznosítás, mi van otthon, mire nem kell pénzt költeni, mit tudnak előállítani. Ugye a varrás az nem kell egy nagy előképzettség igazából. Amit nagyon sajnálok, hogy én idén mentem volna iskolába vizsgáztatni, tehát varrónőket, jövendő varrónőket, ez is elmarad. Tehát most egy új rendszer fog előállni, amihez szerintem nagyon gyorsan alkalmazkodni kell, és aki gyorsan alkalmazkodik, az talán életben marad. Igen, ez is benne van. Hát várom a jövőt, izgatottan. Nálam ez amúgy úgy van, vagy amit én tapasztaltam, az úgy van, hogy azok a kapcsolatok, amik eddig is nagyon jól működtek, meg azok, amik olyan szorosabb kapcsolatok voltak, azok vagy most még fel is erősödtek, mert az ember szerintem arra számíthat, akire eddig is tudta, hogy bízhat benne, számíthat rá, jó volt együtt dolgozni. Tehát ezek a kapcsolatok, ezek most is jönnek. Tehát például az, hogy ugye azért itthon voltunk, de közben azért volt egy anyák napja, közben azért volt egy húsvét, tehát attól függetlenül az emberekben benne van az, hogy ünnepelni szeretnének, szeretnék meglepni a szeretteiket, és akkor csak azok a kapcsolatok jöttek fel ennek kapcsán is, amik már egy jól bevált régi kapcsolat. Tehát nem most kerestek meg a százával az új ismeretlenek, hanem inkább azt mondom, hogy azok,
akikkel már jól összeszokott kapcsolatunk volt. Úgyhogy én szerintem ez a jövőben is így lesz, tehát hogyha most már itt megnyitjuk újra az utakat, hogy első körben szerintem ezek a régi kapcsolatok fognak újra belendülni. És milyen változásokra számítottok így a piacot nézve, az emberek szemléletét nézve? Szerintetek eznek a reuse-nak, az újrahasználatnak mennyire van esélye kicsit jobban felemelkedni az emberek gondolkodásában? Tehát, hogy lesz rá esély, hogy mondjuk ez előtérbe kerül sokkal jobban, mint mondjuk tette eddig? Mert mondjuk már az emberek is azt érzik, hogy aha, lehet, hogy egy kicsit túltoltuk a vásárlást, és kicsit át kéne gondolni ezt az eddigi életünket. Én ezzel maximálisan egyetértek, változni fog, tehát fogyasztó társadalomba értünk. Ami elromlott, el kellett dobni. Sajnos ez minden területen észrevehető volt. Én most azt vettem észre, hogy akik most megkeresnek, igen, megtalálják azt a nadrágot, ami esetleg be kellene, hogy szűkítsük, amit én pozitívan fogadok, mert igen, tehát azt is lehet hordani. Volt, aki ugye a karantén alatt hízott, tehát olyanok is megkerestek, hogy nagyon jó volt otthon a lét, és ugye engedjünk ki a ruhából, bővítsünk ki. Ezek mind az újrahasznosítás körül forognak. Sőt, volt olyan, aki pont azért keresett meg, mert azt mondta, hogy nézegette a függönyt 2 hétig, és rájött, hogy most otthon van, kéne a lakást építeni, és ugye abból a függönyből csináltunk neki 4 kis függönyt, és azt mondta, hogy hát akkor ez átalakítás. Igen, én azt veszem észre, hogy most talán jobban meg fogjuk becsülni azt, amink van. Így van, én is így tapasztalom amúgy. Egyrészt azért is, mert hogy az ember most otthon volt, és akkor volt ide egy kicsit körülnézni, nem? Abban, hogy mi van otthon, mit lehet még hasznosítani. Kicsit arra is rá lehetett ébredni, hogy azért ki lehet bírni napi vásárlások nélkül is. Nem feltétlen van szükség a még plusz egy valamire, amit a kiraksz a polcra, amit még beakasztasz a többi ruha közé. Tehát, hogy kicsit így rá voltunk kényszerítve arra, hogy átgondoljuk, hogy mi az, ami van, mi az, ami hasznosítható. Szerintem nagyon sokan biztos, hogy használták vagy ezt az időt arra is, hogy szanáljanak, meg átnézzék, takarítsák, ami van. Mi az, amit te magad muszáj megcsináljál, például mi is tapétázással kezdtük, mert még az várt otthon magára, tehát hogy olyan dolgokra, amikre lehet, hogy nem adta volna rá magát az ember, hogyha nincs úgymond rákényszerítve, de és most így ráadásul idő is volt rá. Most a két lehetőség van, ugye, hogy most már lehet menni, akkor vagy az lesz, hogy mindenki özöllik, hogy végre lehet menni, vagy a jobbik esetben azt tudatosítjuk magunkba, hogy ez így egy működőképes dolog, nincs szükség feltétlenül egy 60. nadrágra, pólóra, amit az ember gyorsan megvásárol, majd egy hét múlva tovább ad, vagy kidob, vagy nem tudom. Tehát, hogy ez a két lehetőség van. Én igyekszem úgy maradni, ahogy most megszoktuk ezt a elmúlt pár hétben, vagy hónapban, hogy igenis ezt a vásárlást, ezt a gyors felhasználású dolgokat egy kicsit visszaszorítani, mert nem szükséges, egyáltalán nincs rá szükség, meg lehet nélküle lenni, méghozzá egészen jól. Ehhez kell egy csomó kreativitás, ami amúgy van az emberekben, csak néha nem is gondolják, hogy mi mindent ki tudnak maguk is találni, vagy meg tudnak oldani. Köszönjük szépen, és lenne még egy utolsó kérdésünk, hogy mit üzennétek azoknak a kisvállalkozásoknak, akik hasonló területen dolgoznak, mint ti, tehát ilyen kreatív kézműves dolgokat csinálnak, hogy mire figyeljenek az újraindulás kapcsán, és mi a fő üzenet nekik, hogy mit tanácsoltok, hogy hogyan tovább? Hát én csak magamból tudok kiindulni. Én úgy gondolom, hogy én soha nem tanultam különben marketinget semmit, hogy a gesztusok nagyon fontosak. Nagyon fontos, hogy milyen szájízzel távozik tőlem a megrendelő. Tehát igen, mosollyal menjen, elégedjen meg,
Én szoktam pluszba ajándékot is adni, igen, szoktam akciózni, sőt, saját magamat leárazni is, hogy érezze azt, hogy nekem fontos, és visszajön. Hát igazából én így tudok a saját vállalkozásomban megmaradni, de én azt tapasztalom, hogy egy kicsit el is szaladtalok sok emberrel. Tehát vissza kéne egy kicsikét vennünk, és értékelni az embert, és utána a szolgáltatás magas színvonalon átadni. És akkor fogunk haladni. Ennyi. Így van, abszolút egyetértek veled, Manyi, amúgy. Még annyit tennék én hozzá a magam gondolat vagy üzenetéből, hogy az nagyon is jó ötletnek tartom azt, hogy egy kicsit működjünk együtt. Tehát most aztán tényleg lehet saját magunkon kívül a többiekre is figyelni, mert én azt gondolom, hogy lehet, hogy azért több szem többet lát, több kéz többet tud összerakni, és abból lehet, hogy egy nagyobb és jobb dolgot tud csinálni az ember, vagy tudnak csinálni közösen az emberek. Nem biztos, hogy csak saját maguknak, lehet, hogy egy közösségén, lehet, hogy annak a közösségnek, aki közvetlenül a közelünkben van. Én azt gondolom, hogy most egy kicsit lehet, hogy arra kellene figyelni, ami pont itt van a szemünk előtt, mert sokszor azt észre se vesszük, nagyon nagyba próbálunk gondolkodni, messzére próbálunk nézni, de hogyha most elsőre arra figyelünk, hogy ki is van mellettünk, ki a szomszédunk, a következő házba ki lakik, egy kicsit úgy adni is, és együtt készíteni, vagy együtt alkotni, szerintem abból igazán nagy dolgok tudnak majd születni. Köszönjük szépen! Én azt gondolom, hogy nagyon hasznos dolgokat mondtatok, mind az újrahasználatról, mind a vállalkozásról, illetve arról, hogy hogyan érdemes ebből a jelenlegi helyzetből tovább haladnunk. Ez volt a Two Lives podcastünk 4. adása. Köszönjük szépen a vendégeinknek, Ludvánné Csóri Manyinak és Babot Dórinak. Mind a kettőtöknek nagyon sok sikert, kitartást és nagyon szép további gyönyörű dolgokat kívánunk, hogy kikerüljenek a kezetek közül, úgyhogy én csak ennyit tudok így a végére mondani. Köszönjük szépen, Kovács Anettel köszönünk el tőletek, és folytatjuk legközelebb a következő adásunkkal. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok, köszönjük, sziasztok! Köszönjük.